Igen, de maradj le. Nem, itt nem jó irányba, itt balra menjél. Mind a két követ balról került. Igen, mind a kettőt, jó? Hagyjál távolságot, és amikor mi leértünk az első zugon, akkor indulj el, jó? Én figyellek. Mehet előre. Húzzuk meg egy kicsit erősen, húzd meg. Jó, állj. Mehet előre. Gyere! Állj. Mehet előre. Jó, állj. Bal hátra. Előre mindenki. És állj. Előre. Előre. Előre, még előre. Csak a jobb, előre. Jó, kapaszkodj. Előre mindenki egyet, megverik az asztalos Attilát. Jó. Előre egy kicsit, nem látom én se. Az Attit én látom, csak a... Mehet előre a kötelet, nem, aha. Jó, jobb hátra egyet. Okés, előre. Jó, állj. Mehet előre. Jó, állj. Állj. Mehet előre. És állj. Hátra egyet. Jó. És most mehet az előre. Gyerünk, húzd meg erősen. Húzd meg. Azzal. Húzd meg. Jó, állj. Bal hátra egyet. Még egyet a bal hátra, jobb előre. Jó, állj. És mehet előre. Húzd meg előre. Jó, állj. Oké, és hátra evezünk. Hátra. Gyerünk hátra. Jó, állj. És mehet előre. Állj. Azaz. Mehet előre. Jó. Állj. Mehet az előreelvezés. Állj. Mehet előre tovább. Még egy kicsit. Jó, állj. Azaz. Előre. Jó, állj. Állj. Mehet előre. Húzd meg erősen. Húzd meg. Húzd meg, gyerünk, húzzad. Jó, állj. Oké. Hátra! Jó, állj, várjuk az Attit.
előre, 2-t. Jó. Mehet előre. Jó, állj! Mehet előre. Még egyet. Jó, állj! Picit várjuk meg a raftokat, és utána mehetsz, jó? Megvárjuk a raftokat, és utána mehetsz is. Nem, előttünk a raftokat. Előre egyet, előre, előre. Szólok, ha mehetsz. Nem, most előttem jössz. Itt előttem, jó? Szólok, ha mehetsz, jó? Balra. Oké, mehetsz. Balra a két szikla között a nagy zugóba, jó? És utána jobbra! Most egyenesen! Azaz! Mehet hátra. Jó, állj, jobb hátra, bal előre. Jó, most mindenki előre. Mindenki előre. Oké, és állj. Bal oldal majd figyelj, jó, mert közel leszünk a sziklához nagyon a bal oldalon, úgyhogy majd befele dőlünk és felemeljük a lapátunkat, jó? Bal figyelj majd, lehet, hogy neki fogunk menni egy picit a sziklának, ez szűkös hely. Tessék? Pihenünk utána. Ja nem, lemegyünk ezen, és utána hátrafele fogunk kievezni majd, és utána állunk meg egy picit, jó? Sziklai résznél nem evez. Jó, mehet előre. Ott nem fog tudni evezni, mert nem lesz hely. Mehet előre. Előre, gyerünk! Húzd meg egy kicsit! Figyel a bal oldal! Jó, hátra, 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 hátra. Jó, állj, bal hátra, jobb előre, mindenki, egyszerre előre, előre, előre. Azaz, jó, jobb hátra. Oké, állj. Hátra mindenki. Jó, előre. Csak a bal evez, csak a bal, jó, pihen. Mindenki előre. Szuper, oké, állj. Lapát, pacsi. Szép volt, szép volt. Azaz. Hátra evezünk, hátrafele evezünk. Igen, igen. Igen, gyere. Hátra. Hátra, gyerünk. Húzd meg hátra, gyerünk. Jó, állj. Oké. Rakjuk be a lapátot, szálljunk ki egy kicsit. Szálljunk ki a partra.
mekkorát szólt? Ez mi volt, a hátad volt? Minek volt ilyen hangja? Rástél egy teknős békára? Komoly hangja volt.